Sziasztok, én Swordert96 vagyok, és ez pedig a Big Cubes. Na hát, a Dragon Age Origins játékkal fogunk játszani, és ez egy bejelentő videó is, mivel Dark Pantherrel ugye volt ez egy kis összerezzenésünk, és hát mind a ketten kiléptünk. Dark Panther szerintem nem fog visszajönni, de én visszajöttem, és folyamatosan fogom csinálni videókat, mint ezelőtt. Na hát akkor a Dragon Age Origins, mit is lehetne róla mondani? BioWare készítette, EA kiadta, és a Mass Effect készítői, ugye? Ez ma alapban egy jó, úgyhogy megvan nekem hozzá egy kiegészítő és az eszmés, úgyhogy a normál játék után azt is ki fogjuk vinni. Na hát akkor kezdjünk is egy új játékot. Játék közben majd mindent elmagyarázok, de azelőtt is még itt lesz a szép kis intro, amit majd meg lehet nézni. The chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the darkspawn into our world. The mages had sought to usurp heaven, but instead they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads the darkspawn drove at us again and again, until finally we neared annihilation. Came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness and prevail. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and waited for the darkspawn to return. But those who once called us heroes have forgotten. We are few now, and our warnings have been ignored for too long. For I have seen with my own eyes what lies on the horizon. Maker, help us all. Na hát akkor kezdjük is el. Ugye, ugye legyünk emberek. Ahogy még vannak a jó kis elfek, meg a törpök, akkor a emberekkel ugye lehet harcos is, mágus is, szerencsevadász is. Nekem a harcos szokott nagyon bejönni. Úgyhogy menjünk azzal, és itt egy háttér van, ez pedig a nemes ember. Itt van leírva, hogy mi is van. Következő. Hát arcot én nem szoktam változtatni, most legyen úgy, ahogy neki tetszik. Nevet viszont megváltoztatom. Oké, pontok. Ezt gyorsan rápakoljuk.
ugye kell először is ugye ez a szakértő harci gyakorlat. A harci gyakorlattól függ, hogy mi legalábbis mekkorákat sebzünk, és hogy anélkül, hogyha például szerencsevadász vagy, akkor az íjjal lősz, és akkor minél nagyobb a harci képzettséged, annál nagyobb eséllyel nem fognak meg téged megzavarni. Még ha megütnek, akkor sem. Hát... igen. És ez még a fegyveres képességekre is még hat. Mindegy, akkor menjünk még egyszer tovább. Képességek. Na hát, precíz csapás növeli a pontosságot. Utána a fegyver és pajzs közül pajzsalsújtás. Ez pedig egy képesség támadásra. Akkor átlagos szinten is nyomjuk. Ugye, For generations, your family, the Kuzlins, has stewarded the lands of Higher, videó, the loyalty elmagyarázza, of hogy people hol with is vagyunk, justice ki is and vagyunk, temperance. ki a családunk, When your country hogyan was éltünk occupied eddig. by the Orlesian Empire, your father and grandfather served the embattled kings of your land. Today, your elder brother takes up House Kuzlin's banner in service to the crown, not against the men of Orlais, but against the bestial darkspawn rising in the south. I trust then that your troops will be here shortly. I expect they will start arriving tonight, and we can march tomorrow. I apologize for the delay, my lord. This is entirely my fault. No. The appearance of the Darkspawn in the south has us all scrambling, doesn't it? I only received the call from the king a few days ago myself. I'll send my eldest off with my men. You and I will ride tomorrow just like the old days. True, but we both had less grey in our hair then, and we fought Orlesians, not monsters. At least the smell will be the same. I'm sorry, Pup, I didn't see you there. Hal, you remember my son? I see he's grown into a fine young man. Pleased to see you again, lad. Akkor itt lehet kiválasztani, hogy mit mondasz. Vagy most gonosz leszel vele, vagy most tökre benyomsz neki, vagy valami. És akkor én például nem fog neki beoltani, úgyhogy inkább csak szépen válaszolok. Jó van. Hát ezek szerint, amiket ide kiír, hát így a kardodon? Na. Kardodon? Persze. Good. She goes on. Az ilyen beszélgetésekből is idő el szokott menni. I think you have an admirer, young man. At any rate, Pop, I summoned you for a reason. While your brother and I are both away, I'm leaving you in charge of the castle. Olyankor tökre nyalni kell, meg minden, most azért only a token force is remaining here, and you must keep peace in the region. Mindjárt hadba megy, mint know what they say írták. about mice when the cat is away? Yes. There's also someone you must meet. Please, show Duncan in. És itt egy szürke kamarás. It is an honor to be a guest within your hall, Tyrn Kuzland. Your lordship, you didn't mention that a Grey Warden would be present. Duncan arrived just recently, unannounced. Is there a problem? Of course not. But a guest of this stature demands certain protocol. I am at a disadvantage. Majd ezt, ha lehet, akkor írjátok le kommentbe, hogy most ezeket itt így végig hagyjam olvasgatni, meg az ilyen demókat, az ilyen izéket, vagy pedig csak úgy eszképeljem le őket, és akkor menjünk tovább. Not permanently, I Ők győzték le az éjfagyjakat, ezt mindenki tudja, aki már játszott ezzel a játékkal, az éjfagyjak ellen lesz itt a legnagyobb harc. Őket kell megfékezni. I believe he's got his eye on Sir Gilmore. If I might be so bold, I would suggest that your son is also an Meg szép, hogy alkalmas jelölt vagyok, ha nézd már rám, tiszta izom. This is one of my sons we're talking about. I've not so many children that I'll gladly see them all off to battle. Unless you intend to invoke the right of conscription. Have no fear. While we need as many good recruits as we can find, I've no intention of forcing the issue. Pup, can you ensure that Duncan's requests are seen to while I'm gone? A nevem is van, ember. Na mindegy. Persze, hogy In the gondoskodom meantime,
find Fergus, and tell him to lead the troops to Ostagar ahead of me. Upstairs in his chambers, no doubt, spending some last moments with his wife and my grandson. Be a good lad and do as I've asked. We'll talk soon. Na hát amúgy ilyen irányításunk van, ilyen TPS nézetből. No hát akkor... Vannak ilyen kódexek, amik itt el lehet olvasgatni, hogy mi a high ever, meg ilyenek. Hát ezeket nagyon nem szoktam olvasgatni, maximum amikor küldetéshez kapcsolódik. Ugye a küldetés is frissítve. Itt vannak a izék. Keresd meg Ferguszt. Jó van. Na hát szerintem ez elég sokáig így elhúzódott. Ez a sok demo, meg az ilyenek. Hát akkor innen szerintem fogjuk folytatni. Demóknak vége. Mostantól jön a kőkemény játék. Mindegy. További találkozásig is. Sziasztok!